Szalai Ferenc meghatározó egyénisége a délalföldi képzőművészetnek, a vásárhelyi iskolának. Induljunk el a KH-tól, mert érdekessége a dolognak, hogy az alföldi festészetben a parasztemberek között találtad meg az igazi motívumot, és Mosonmagyaróváron születtél, elég messze az Alföldtől, más jellegű vidéken. Hogyan érkeztél tulajdonképpen Vásárhelyre? 1956-ban végeztem a képzőművészeti főiskolán, és akkor én mindjárt lejöttem Hódmezővásárhelyre, mert itt működött már akkor a művészeti alapnak egy ilyen beutalásos művésztelepe. És hát ide én beutaltattam magam, mert aki végzett, annak azt hiszem, hogy ha jól emlékszem, hogy 3 hónap ingyenes beutalás járt. Ez egy ilyen nagyszerű, jó kedvezmény volt. Hát így kerültem Vásárhelyre, előzőleg ugyan, még mint főiskolás utolsó tanév előtt, Szabó Iván jóvoltából kerültem ide Vásárhelyre, és ez nekem akkor borzasztó módra megtetszett. Na, én Mosonmagyaróváron születtem, és ott is éltem egészen a középiskoláim befejezéséig, és nem volt az rossz hely, csak abban az időben olyan közel volt az osztrák határ, hogy az valami nyomasztó volt. Ugye, hát olyan határőr biztosítás volt ottan, hogy az embereket mindig ottan molesztálták, hogy akkor én úgy éreztem, hogy ez mégse jó így számomra. És hát így döntöttem, aztán és lejöttem Hódmezővásárhelyre, amit azóta sem bántam meg, mert Vásárhelyen én egy kincses bányát találtam a magam életművéhez, hogy úgy mondjam. Szalai Ferivel tulajdonképpen múzeumigazgatóként, éppen kinevezett igazgatóként 1963-ban találkoztam, amikor az egyéni kiállításának az előkészítését végeztük, és a kis szobában, ahol az eltávozott művészettörténész Vég János dolgozott, ott raktuk ki a képeket, és a maga zsűri oda jött föl. És ahogy beléptünk, emlékezetem szerint a zsűri vezetője, Erdős János megszólalt, körbenézve, és azt mondta, Numen ad est, hogy a szellem jelen van. Nos, ez a szellem, ami akkor ott jelen volt, ma is jelen van Szalai Ferenc munkásságában. Aki a munkásságát tekinti, az úgy gondolhatja teljes joggal, hogy aki így ismeri az alföldi embert, meg a tájat így festi, az biztos valahol itt született az Alföldön. Nagy tévedésbe volna, mert éppen, hogy a Bécs holdudvarában lévő Mosonmagyaróváron született, mégpedig tisztviselő családba, városi főügyész volt az édesapa. Édesapám ügyvéd volt, és hát a paraszt emberek borzasztó módra szerették. Úgyhogy nagy volt a kliens körzete, a háttere. Na hát ebben nőttem én föl, és én egész kis gyerekkorom óta mindig ebben a világ felé irányultam, és itt kerestem a magamét. Hát erre aztán kapóra jött Hódmezővásárhely, ahol, ahogy az előbb mondtam, mint főiskolás az utolsó nyári művésztelepi gyakorlaton, itt Hódmezővásárhelyen voltam. Szabó Iván jóvoltából, ő hívott, hogy jöjjek, mert ez egy jó nekem való hely. Igaza volt, mai napig is áldom csak érte. Szalai Ferenc letelepedett Vásárhelyre, de hát nem volt akkor itt se műtermes lakás, se holmi zsíros megbízás, de volt feladat. Volt feladat, hogy ezt a népet, elsősorban a parasságot, a parasság életét, a környezető tájat, mint vállalt hivatást, feladatot
elvégezze. Én meg kell mondjam, hogy én úgy érzem, hogy én megtaláltam a magam közegét, amiben élni tudok, és az a világ, ami engem kisgyerekkorom óta érdekelt, azt itt véltem megtalálni, és hát ezt próbálom a mai napig is ugye, elmondani, ezt a világot, amit én itt látok és hallok és élek. Én azt elejétől fogva tudtam, valahogy ez egy olyan érdekes dolog volt, nálam a gyerekfejjel is a parasztság az valami iszonyú nagy erőt adott, és az volt a modell mindenben számomra. És hát akkor miután elvégeztem a főiskolát, akkor én mindjárt lejöttem ide Hódmezővásárhelyre, mert előzőleg, mint főiskolás, egy ilyen nyári gyakorlaton itt részt vettem. Nagyon-nagyon jól éreztem magam, nagyon tetszett a dolog, és úgy gondoltam, hogy itt a helyem. Így kerültem én Hódmezővásárhelyre. És azóta is itt élek, és ezt az életem egyik nagy jó húzásának tudom elkönyvelni, hogy akkor ezt a vidéket választottam. Az embereivel, a tájával, hát szóval ez valami olyan édes otthon számomra a mai napig is, hogy nem is tudom elképzelni magam máshol. Képekről még egy keveset, aztán majd többet, hogy a lírai megfogalmazás mögött, látványban olyan drámák feszülnek, mint például vesszük akár a közgyűlést, vagy akár a zsákhordó parasztot, aki biciklivel killódik a Düllőúton. Szóval valahol olyan feszes drámai mégis, ugyanakkor maga a hangulat egy lírai, olyan békésnek tűnő, és hogyha tovább nézi, jobban nézi az ember, akkor váratlanul egy robbanó életet, vagy egy fáradt életutat lát. Hogyan közelítetted meg ezeket? Amikor főiskolás voltam, ugye akkor a szocialista realizmus volt a nagy vezér fonal, és hát mindenkit arra biztattak, hogy hát igen, ez a jövő. És hát ez az ember olyan kétkedéssel fogadta akkor, ugye azok között, a körülmények között, de itt, ezen a vidéken, mivel ez egy kifejezetten mezőgazdasági vidék, annyira kínálta magát az idő, meg a környezet, meg minden, hogy hát nekem más dolgom nincs, mint ezt megörökítsem, ezt az iszonyú nehéz világot, ami itt az átalakulással kezdődött, és aztán folyt egy jó darabig még. A közgyűlés, amelyikkel együtt vettünk részt a Lenin TS közgyűlésén, Szalai Ferivel, a Petőfi Művelődési Központban, és amit megfestett, amely az új közösségben helyét kereső ember kollektíva legjobb és legnagyszerűbb megformálója. A kisnénik teljes bizonytalanságban tartják a kezüket, fogalmuk sincs róla jóformán, talán arról se, hogy miről szavaznak, de hátul ott áll, akkor a nevét is tudtuk, a Mészáros elvtárs, aki akkor pufajkában ott rendkívül határozottan emeli a kezét szavazásra. Majdnem azt mondom, hogy ezbe az egészbe amolyan kakuktojásként emelkedik ki hátul ugye ez a figura. Beszélj egy kicsit azokról a képekről, hogy néhányat említsünk, mint most az előbb említettük ezt a közgyűlést, vagy a TS gyalogmunkások, vagy az öregember, meg a szekér, a mosakodó öreg, tehát hogy ezek úgy tűnik, hogy ez egy olyan korszakos sorozat volt, mintha ugye egymásra épültek volna. Ez egy érdekes dolog, mert mikor ugye letelt a 3 hónapos ingyenes művésztelepi lehetőségem, hát akkor kiköltöztem albérletbe. De akkor már olyan ismeretségi körre tettem szert, hogy hívtak, hogy menjek ide meg oda, lakjak ott náluk. Így kerültem én először a Kovács bácsiékhoz,
aztán pedig az ő nászáékhoz, a Szabó bácsihoz. Az érdekes az, hogy hát azon a családtagnak fogadtak be, és én nagyon-nagyon jól éreztem magam, és a mai napig is az életemnek egy annyira szép időszaka volt, és annyira termékenyítő időszaka volt a környezet, az emberek viselkedése abban a nehéz időben, hát ez teljesen lefogott, és hát itt nem lehetett másról beszélni, mármint a kép, illetve a festészet nyelvén. Hát itt annyi minden történt, annyi ember ment tönkre, akkora drámák voltak, hát amellett nem lehetett érzéketlenül elmenni. Úgyhogy hát így kezdődött a itteni pályafutásom, és aztán a Kovács bácsiék tanyájára költöztem ki átmenetileg, mert hát nagyon érdekelt a dolog. Ők meg örültek, hogy nem áll üresen a tanya, és akkor még annak idején még jöttek hozzám is a agitátorok, hogy lépjek be a TS-be, de hát ugye ez egy kicsit mondjuk nem volt egészen, hogy mondjam, kézenfekvő dolog. Igen. Na és aztán akkor később beköltöztem Vásárhelyre, akkor a Kovács bácsiék nászához, a Szabó bácsiékhoz, és ott laktam nem tudom hány évig, ami egy gyönyörű időszak volt. Hát ott is a parasztvilág, ugye, hát ezek jó módú gazdák voltak, dolgoztak, és valami olyan emberség sugárzott belőlük, amitől nem lehetett szabadulni. És az, hogy így megtaláltam magam, ahhoz ők nagyon-nagyon hozzájárultak a puszta lényükkel és viselkedésükkel. És ott laktam, mondom, sokáig, és hát aztán ugye később jött olyan, hogy fölépültek jóval később a műtermes lakások, és akkor én is kaptam ott egy műtermet, meg lakást, ami nagyszerű dolog volt, és egy csodálatos gesztus volt a város részéről. Csak érdekes dolog, hogy a közegből estem ki, ami engem éltetett. És hát megvan a lakás most is, és akkor nekem mindig az volt a vágyam, hogy tanyát szerezni, mert ez valami csodálatos települési forma, közel a földhöz, a munkához, a magyar történelemhez. Hát így kerültem aztán a későbbiekben ide Mártéra, ahol ugye a Késmárki-féle szélmalmot megvettem. Nagyon izgultam, hogy valaki meg ne vegye előlem, mert akkor tudom, hogy itt ebből nem tudom, mi lett volna. Lehet, hogy lebontották volna a téglája miatt, és elvitték volna. Hát aztán azóta is itt vagyok, és az év nagy részét itt töltöm, és nem bántam meg. És olyan nagyszerű szomszédok vannak itt is most a mai napig is még, hogy az ember teljesen otthon érzi magát. És egyenlő felek vagyunk. Ami egy nagy dolog, mert az a fajta festészet, amit én csinálok, hát én úgy gondolom, így visszatekintve, hogy ez mégiscsak egy ilyen szociális töltésű festészet is témáját tekintve, mert itt akkora drámák zajlottak le, és emberi sorsok forogtak, amit akkor senki nem foglalkozott vele a szakmában. És akkor én ezt kezdtem csinálni, és akkor így jött ugye a TS szervezés, aztán a TS közgyűlése későbbiekben, és egy csomó ilyen jellegű munkám, amit köszönhetek ezeknek a családoknak is, akik engem úgy bevezettek, hogy én oda bármikor bemehettek, ott engem úgy fogadtak, hogy majdnem mint TS tagot. És hát a mai napig is, ugye most már, hogy a TS meglehetősen átalakult, de és érdekes módon, ugye ahol én albéletben laktam a Kovács bácsiéknál, ott a unoka az előbb TS elnök volt, nagyon jól csinálta, mert előzőleg úgy nem sokra ment a TS, de az ő idejében azért elballagott szépen, és egy csomó olyan dologba tudtam betekintést nyerni, pont az ő révükön, hogy amit kívülálló nem igen
tudott volna, pláne, hogyha mondjuk nem is érdekelte volna olyan nagyon. Engem nagyon érdekelt, kezdettől fogva. Tulajdonképpen amit vállalt a maga művészi övryében, és az egyetemes magyar művészet, és hadd tegyem hozzá, a magyar történelem szempontjából is, a közelmúlt történelme szempontjából is jelentős, az egyedülálló, mert nyomon követte azt a nagy és jelentős változást, amit itt a termelőszövetkezeti mozgalom kibontakozása, kényszerűsége jelentett. Ebből egy egész sorozatot készített, és őszintén megmutatta abba az időben is, amikor még erről a hivatalos, hogy úgy mondjam, művészetpolitika és a szervek nem nagyon hagytak, vagy tettek lehetővé a beszélést, megalkotta a TS Szervezés című művét, amelyen ugye ott ül a pergamen arcú idősebb parasztember, hogy éppen aláírása előtt a belépés nyilatkozat mellette két munkás, mint ugye határozott, erőteljes és kifejezéssel, testtartással, közben a feleség elfordulva oldalt a feje közé, a két keze közé hajtja a fejét. A jövőtől való félelem és ugye aggódás miatt közben, mert ez egy alapmű, benéz a szomszéd gyerek, megnézni, hogy na, a szomszéd aláírja. A vásárhelyi kiállítások mindig is hosszú távon élményszámba mentek, és ott sorra megjelentél új és új művekkel. Milyen viszony alakult ki, mert festő volt elég Vásárhelyen, hogyan alakultak a kapcsolatok abban az időben, minthogyha egy kicsit baráti vagy szorosabb lett volna, talán később bomlottak meg inkább az egyensúlyok, valahogy szinte egy kolónia volt. Érdekes dolog, szóval amikor én ide bekerültem ebbe a közegbe, meg erre a vidékre, akkor volt szervezés alatt a Vásárhelyi Művésztelep. Akkor még csak mint beutalásos művésztelep működött, és hát Szabó Ivánnak köszönhető, hogy ő igyekezett embereket, arra alkalmas embereket beszervezni, hogy jöjjenek ide, mert ez egy nem mindennapi hely. Engem is ő biztatott, hogy ez jó hely, próbáljam meg. És úgyhogy az emberek sokkal jobban egymásra voltak utalva, mármint a kollégák. Hogy mondjam, anyagi vetélkedés nem volt itten, mert mindenki csinálta magáét, és azért úgy mindig csurran csöppent, szóval nem halt éhen senki, nem nyomorgott senki, úgy megvoltunk. És én azt hiszem, hogy ennek köszönhető, hogy abban az időben akkor a vásárhelyi őszi tárlat az úgy kinőtte magát, hogy az országos jellegű kiállítássá vált. És hát aztán mai napig is mondjuk működik, kicsit átalakult az őszi tárlat, nem egészen a jobb irányba, mert sokan ugye részben meghaltak, részben ugye elmentek, és hát a friss generáció már más nyomon halad. Most ezzel én nem akarom őket bántani, meg felelősségre vonni, csak az a fajta világ, ami annyira összpontosult arra, amit mi akartunk annak idején, hogy itt ezt a történelmi drámát megörökítsük valamilyen módon, az teljes módon befejeződött. Jó, nem azt mondom, hogy ezt életünk végéig kérőzni kell, de azért egy kicsit odafigyelni, hogy hát hogy is élnek az emberek Magyarországon. Mert a vásárhelyi festészetnek mindig egy lényeges dolga az volt, lényeges alkotója az volt, hogy odafigyelt az emberek sorsára. Tornyaitól kezdve.
és bár változások bármilyen irányban történnek is, az emberek ugyanúgy ott őrlődnek. De pontosan, a szélmalomba. És na hát én aztán nem panaszkodhatom, mert én annyi kedves ismerőssel jöttem itt össze, és barátkoztam össze, hogy az nekem 5 életre szóló élményt adott. 1962-ben kaptad a tornyai plakettet, hisz az még a kezdeteken volt, ugye, mert 54-ben volt az első őszi tárlat, ugye akkor Barcsai, meg Mári, meg ezek kapták előtted, ha jól emlékszem. Hát igen, akkor sokan jöttek még az akkori nagyok közül. Igen. Ez jelentett valami rangot számodra, vagy még mélyebb kötődés számodra, hiszen ez összefonódott az életeddel, az őszi tárlat. Igen, szóval ez egy érdekes dolog, mert sosem gondolkodtam díjakban, de jól esett, mikor kaptam. Igen, szóval... itt említsük meg, ugye Derkovcs ösztöndíjas voltál az a főiskola utáni időszakban, igen, 62 igen. körül, ha jól tudom, igen. 62 körül, aztán Munkácsi díjas, érdemes művész lettél, hát nyilvánvaló egy szakmában fontos, hogy ne csak a képeket lássák, hanem azt a társadalom is ismerje el valamilyen formában. Hát, igen, ilyen én sose panaszkodtam ilyesmire, mert én csináltam magamét, és mindig hát jöttek ezek a díjak, hogy úgy mondjam, én nem hajtottam rá az ilyesmire azért, hogy díjat kapjak. Én valamit közölni szerettem volna a világéletemben. Ha nagyon érdekesen egészíti ki tulajdonképpen az alföldi festészetet, azt lehet mondanom, hogy egyedülálló, mert hát az alföldi festészetnek volt egy drámai gerincvonulata, ugye Tornyai, Kohán, Kajári. Ő tulajdonképpen részben a líraihoz csatlakozik, bizonyosokban az Endre Bélai líraisághoz, de mégsem olyan módon, ahogyan azt Endre Béla megfogalmazta, más kolorittal és más megoldással, de, mint említettem, az Alföld képzőművész krónikása ennek a korszaknak, ennek a bizonyos korszaknak, a 60-as, 70-es évek korszakának tulajdonképpen, és hát a vásárhelyek közül a jelenleg legjelentősebb művészként kell értékelni. Ez szerencsére, mert volt egy korszak, amikor a vásárhelyi művészet és a művészetpolitika és a kritika szinkronban volt, és akkor kapott Szalai Ferenc Munkácsi díjat, akkor kapott érdemes művészi kitüntetést, ugye nem szólva át a tornyai plakettről, tehát lényegében az alföldi festészet szerintem most élő jelentősebbje. Föstöttél és tanítottál. Igen. Sose akartam tanítani. Szegény sógorom mondta még annak idején, mikor már a főiskolai tanulmányaim vége fele jártam, hogy hát nem volna jó, ha elvégeznéd a tanárképzőt. És én akkor azonnal mondtam, hogy soha, bármi más, de azt nem. Na és akkor diploma után lejöttem, és akkor tényleg, mint a hal a vízben, itt éltem, nagyon jól éreztem magam, amikor hát megalakult ez a szervezés alatt állt már akkor a Szegedi Tömörkény Gimnáziumban a művészeti szakközépiskola. És hát az egyik kollégám, ugye Tóth Sándor szobrász, aki nagy szervezője volt ennek az iskolának, az jött hozzá, hogy hát gyere tanítani. Hát így van. Dehogy, nem őrültem meg. De hát ez nem olyan, mint egy sima középiskola. Akkor sem. Na, 3 évig agitált, amíg egyszer egy gyönge pillanatomban, igen, akkor nősülni akartam, aztán úgy, hát mondom, hát sose lehet tudni. És akkor azt mondtam, jó, hát megpróbálok, mondom, egy társaságot végigviszek.
Hát aztán ebből annyi lett, hogy sok társaságot vittem végig, mert ugye 60-as évek elején kezdtem el tanítani, utána 65-ben, vagy így valahogy már nem is tudom pontosan, és hát tavaly előtt, most 2003 júniusában fejeztem be a pedagógiai pályafutásomat. Tanítói nyugdíjba vonultál, de azt említsük meg, hogy mint igazgató helyettes. Ja igen, azt is rám varták. Ez olyan, mint a halmozott büntet. De ahogy beszélgettünk régebben, végül is jól érezted magad a gyerekek jó között, volt, mert jó volt az mindent. iskola, jók voltak a kollégák, és jól sikerült a testületet is összetoborozni, úgy megértettük egymást, és tényleg hát a iskolában is, tehát az igazgatótól kezdve azért úgy olyan kollegiális kapcsolat alakult ki, hogy a többséggel, hogy igazán semmi panaszt nem lehet. Egész sorozatát festette tulajdonképpen a Szélmalomnak is, amelyben él. Mai napig is él, azt kell mondanom, mert van ugyan egy műtermes lakása, a 12 műtermes lakásból egy, de utóbb már egész idejét kint töltötte, még olykor átment egy-egy órát tartani a tömörkénybe, hogy a kapcsolat ne szakadjon meg teljesen, nem is annyira az iskolával, mint a barátokkal, akik hát ott voltak a Kalmár Marcitól kezdve a Kisjenőig és másokig. Egy részüket ő maga is tanította, és hát az a beszélgetés, az a kvaterkázás, ami követte az órákat, a tanórákat, az is hozzátartozott ehhez a tömörkénnyel való, tömörkény gimnáziumban kapcsolattal. Jöjjünk vissza ide a Szélmalom melletti kis tanyába. Külső szemlélőnek mindig is olyan magadba húzódó, csöndes, magányos ember voltál. Ez most az itt léted, itt aztán tényleg megszerezted a magányt és a szabadságot a kintléttel. Ez hogyan hat a további munkádra? Nagyon érdekes dolog, mert én nem akartam visszavonulni és kivonulni a társadalomból. Az elsőleges motívum, ami engem ide hozott Mártér Szélmalomba, hogy annyira megtetszett, mint látvány. És annyira féltettem, hogy ezt valami ilyen üzleti érzékű ember majd megveszi, és vagy lebontja, vagy itt csinál valami csárdát, vagy mit tudom, micsoda, tehát tönkre tenni pontosan azt, ami ennek a malomnak a egyik lényeges sajátsága. Ez itt őrködik itten a határban a mai napig. Igen, is, hát még vitorla nélkül is. De ez elvileg működőképes. A belseje az teljesen épp, hát a vitorlát kéne föltenni, na hát akkor aztán persze alkatrészeket kellene cserélni, de úgy voltam vele mindig, volt ugyan kísértés, milyen szép volna, de nem akarok idegenforgalmi látványosság lenni. Hát aki jön ide megnézni a malmot, persze, hogy szívesen elkalauzom, ha ráérek. De az, hogy itt aztán akkor mindenféle dolog szerveződjön, azt már nem vállalnám. Egy időben azt is tervezted, hogy ez a felső részben lesz a műterv. Igen, de hát aztán rájöttem, hogy hát itt sokkal egyszerűbb, adott a hely itt a tanyaépületben, és akkor így csak kinézek és gyönyörködöm. Na, hát aztán még egy érdekes dolog, hogy hát az ismerettség itt a tanyavilágban meglehetősen kiszélesedett is. És hát jól vagyok én ezekkel az emberekkel, és akkor mivel rájöttem, hogy furcsa belső világa van a malomnak, és én nagyon szeretem a klasszikus zenét, és zenész ismerősök is vannak a tarsolyban, és akkor azokkal beszélgetve megbeszéltük azt, hogy csinálunk koncertet itt a malomban.
Hát és akkor így kezdődött ez az egész dolog. A Gerencsér-Szalai féle cimbalom kettőssel kezdtünk, hát ami a mai napig, ha visszaemlékszem, hát az valami olyan elvarázsolt dolog volt itten. Az úgy szólt az a zene, és ezek ugye Couperin, meg Bachot, meg egyebeket játszottak, hogy az, én nem tudom, az ember a mennyországban érezte magát. Persze akkor a barátok is itt voltak, és természetesen utána jött egy kis bográcsos vacsora, úgyhogy méltó befejezés volt. Úgyhogy. És akkor ezután úgy rendszeresen mindig volt valami hangverseny. Hát majd még remélem lesz majd most is. Zenei indítatású képek is születtek hangulatában is. Az én egyik kedvencem a Triptihonod. Ennek születéséről egy kis zene és a kép kapcsolatáról talán valamit. Gyerekkorom óta nagyon szerettem a klasszikus zenét. Szóval otthon nálunk mindig az szólt a rádióban, és hát én is jártam még, összes testvérem jár zeneiskolába is, de én is jártam. Én nem gyakoroltam sose, úgyhogy ez mindig probléma volt. Attól függetlenül, hogy nagyon szeretem a klasszikus zenét. És ebből kifolyólag született aztán az ötlet, ugye, amikor a Malmot belülről úgy egy kicsit kezdtem már úgy belakni, meg minden, hogy milyen jó volna itten hangversenyt csinálni. És hát aztán ismeretség révén tényleg mindig volt vállalkozó is. Úgyhogy volt idő, amikor évente egy-egy hangverseny volt nyáron. És hát mindig várták már az ismerősök, meg a közönség, hogy mi lesz, mikor lesz már. Úgyhogy ez szép emlékek. Na, igen, most jut eszembe, hogy egyszer csináltak is egy ilyen kis filmet itten az egyik hangversenyről, Malomzene címmel. Hát ugye ez a békés csöndesség és az élmény, ez a családi visszajelzésekben is jelentkezett egy történet szerint. Hát az unokád. Hát nekem mindig egy vágyam volt az gyerekkorom óta, hogy nekem lovam legyen. És hát én mindig úgy kerestem a lakhelyet is, hogy olyan helyen legyek, ahol esetleg alkalmattán ilyesmiről szó lehessen. Hát aztán így került arra sor, mikor meg volt már a malom, hogy hát milyen jó volna itt lovat is tartani. És akkor itt megvoltak a lehetőségek erre, és akkor vettem a lovat, és az mai napig is hát az úgy hozzátartozik a hangulathoz, meg a tanyaképhez számomra, hogy itt a ló, meg hát a kutyák is, meg baromfi. Sőt, az érdekes, hogy ugye jöttek le a lányaim, unokáim nyaralni, és akkor az anyjuk megkérdezte, hogy hát mit kérnek, milyen játékot kérnek. És akkor a kisebbik lány azt mondta, hogy neki lovat vegyen itt is van a ló egyébként ott az első szobában, és hát mondanom se kell, hogy teljesen levett a lábamról.